A szerzetesi sziget elnevezésű programra kaptunk meghívást ide Budapestre, és a feladatunk pedig a kereti szerzetességnek és lelkiségnek a bemutatása volt. Ez a szerzetesi sziget programsorozat hogyan, mikor indult, és egyáltalán honnan jött az ötlet, hogy legyen egy ilyen rendezvény? Másfél évvel ezelőtt a szerzetesi előjárók kirándulást tettek Bécsben, és egy Quo Vadis nevű programba belecsöppentek, ami Bécsben, a belvárosban, a Stephansdom mellett egy ilyen klubhelyiség, ahol minden hónapban egy szerzetes rend lehetőséget kap arra, hogy bemutatkozzon. És ez adta az ötletet a jezsuita tartományfőnöknek, Forrai Tamás atyának, hogy csináljunk egy hasonlót Budapesten, és itt Budapesten a Horánszky utcában, a Párbeszédházában, a Loyola Caféban történnek ezek a bemutatkozások. Minden hónapban egy másik szerzetes közösség a vendégünk. Vasárnap esténként egy hónapban egyszer egy nagyon érdekes, rendre jellemző programmal jönnek a közösségek. Igen, elhangzott ez, hogy rendre jellemző program. Egyet-kettőt emeljünk, ragadjunk ki, amelyek valami miatt érdekesek, emlékezetesek, bár azt gondolom, hogy természetes, hogy mindenki úgy igyekszik megmutatkozni, hogy a legjellemzőbb legyen a rendjére. A legutolsó, még a legfrissebb azok a Sacré-Cœur nővérek voltak, akik egy ilyen általános bemutatkozás után kis műhelyeket kínáltak, volt játékbarlang, volt meditatív tánc, akkor az ostrom alatt, amikor a nácik elhagyták az országot, akkor nagyon sok zsidó nőt mentettek meg a nővérek a házukban, és ennek a naplója fönn maradt, és ez került felolvasásra, és nagyon sok érdekes, színes program volt. De ezen kívül talán a Domonkos nővérek programja emelhető ki, ahol a Domonkos lelkiséggel nagyon élő módon és vidám módon ismerkedtünk meg. Mi volt ez? Mert nagyon érdekes lett, hogy élő és vidám módon. Ott a nővérek a saját hivatásukról tettek tanulságot. Fiatal nővérek jöttek, akik megérthető módon adták elő, hogy hogy kapták meg a szerzetesi hivatásukat, hogyan küzdöttek ezzel ellen, és végül hogy fogadták el. Nagyon jó este volt az is. És itt most már az este után beszélgetünk, ami ugye a keleti lelkiséget érintette. Itt nem egy konkrét rendet mutattunk be, mert hogy a keleti lelkiség az ennél több irányú, több rétű, úgyhogy itt Orosz Atanász püspök atya, Észocska Ábel atya igyekeztek megmutatni a maguk részét ebben. Ennek az estének milyen a vízhangja, milyen a lecsapódása? Én minden estén itt vagyok, és azt érzékeltem, hogy nagy volt az érdeklődés, tehát nagyon sok fiatal lejött a programra, és nagyon jó volt néhány énekkari művet meghallgatni. Egy énekkar is a vendégünk volt. Ez egy jó fölütés volt, és utána ez a kerekasztal beszélgetés így a kereti szerzetesség gyökereiről, ez a monasztikus ág, illetve ez a bazilita megvalósulás, ez egy nagyon-nagyon érdekes, nagyon izgalmas beszélgetést hozott, illetve néhány személyes elem a atyáknak a személyes hivatás története, az különösen izgalmassá tette ezt. Azt hiszem, hogy mi így a nyugati katolikusok értjük, de valahogy nekünk egy misztikus világ ez a keleti szerzetesség, és nagyon jó volt látni, hogy gyakorlatilag a szerzetesség az keletről jött, ami nyugaton létezik, és hogy gyakorlatilag mi a saját gyökereinkre is rátekinthettünk. Ugye itt szerzetesi sziget az elnevezés, leginkább a fiatalok jönnek el, az úgynevezett ugye 8-as Jézus miseit is elhangzott pont a görögkatolikus kapcsolattartó és szervező szájából is, hogy ők leginkább akik jönnek és felbuzdulnak, azért a közönség soraiban voltak idősebbek is. Természetesen kérdés, nagyon jó megismerni a szerzetes rendeket, de mi a cél? Talán egy ilyen kultúrát szeretnénk adni. Magyarországon azért 50 évig hiányoztak a szerzetesek, és nagyon sok előítélet, vagy pedig nagyon sok nosztalgia éri a mai szerzetességet, és szeretnénk egy ilyen reális képet adni, hogy léteznek szerzetesek, vannak élő közösségek, vannak fiatalok, akik szerzetesek, és hogy meg lehet őket szólítani, és valahogy ezt a sok előítéletet meg a falat próbáljuk ezzel lebontani, egyfajta kultúrát adni a katolikus közönség számára is akár.